Üdvözlöm Önöket, Liebhaber Judit vagyok. Sokak szerint a legjobb dolog, ami megtörténhet az emberrel nyáron, az a fagylalt. A Fagyisztori első részében megismerkedünk az olvadó élvezettel, vagyis a fagylalttal, és megtudjuk, hogyan készül a nyár favoritja. A Fagyisztori első részében megismerkedünk a fagylalt készítésének mikéntjével. Fogyasztó berendezésből történik tulajdonképpen már a töltés. Na most a főzés az, amint mondtam, este 6 óra körül kezdődik el. A töltés pedig reggel 6 órakor, tehát tulajdonképpen egy 12 órás folyamat. Elkészítünk egy gyönyörű kelyhet. Ezeket a kehelykészítési technikákat is Olaszországban tanultad, mint a fagyikészítést? Hát ez úgy jött. Inkább egymást inspiráljuk. Igen, meg hát azért mi is láttuk magazinokban, meg fagylalt kiállításon. És megtudjuk, miért olyan dominánsak az olaszok a fagyi világában. Ők a meghatározók. Ugye a fogyasztók is az olaszokat figyelik, az olasz tengerparton olasz fagylaltot esznek, és ezért nekünk is őket kell követni. Ezért mi is legalább kétszer egy évben részt veszünk olasz kiállításokon. Bár hűtőgépek csak az 1920-as évek közepétől léteznek, a fagylalt históriája több ezer évre nyúlik vissza. Következzék egy kis fagyi történelem dióhéjban. A hűtőgép feltalálása miatt csak az 1920-as évek közepén született meg a mai formájában is ismert fagylalt. De már az ókorban is fogyasztottak hűtött finomságokat. Történelmi források szerint Mezopotámiában már 4000 évvel ezelőtt léteztek hűtőházak az Eufrátesz folyó mentén. Az időszámításunk előtti 5. században a görögök gyümölccsel és mézzel ízesített hógolyókat árultak Atén piacain. Perzsiában széllel hűtött jégbermeket építettek, amelyeknek segítségével a télen lefagyasztott jeget még nyáron is tudták használni. Az ókori fagyi darált jéggel, rózsavízzel és vékony tésztával készült. Rómában Néró császár is kedvelte a hűtött finomságokat. Északról hozatott jeget, hogy hideg desszerteket ehessen. A fagyi elődjét a tudomány jelen állása szerint Kínában fedezték fel. Ez az állítás Marco Polo nevéhez fűződik, aki azt állította, hogy krémes jeget látott utazásai során. Ugyanezt az információt erősíti meg Magellan Toussaint Samá, 18. századi író. Ő azonban semmilyen hiteles forrást nem említ meg, de ennek ellenére egy egyezményes megállapodás értelmében az ázsiai országot tekintjük a fagylalt szülőhelyének. A fagylalt elkészítésének elején még tejterméknek számít, és mint minden tejtermék esetében itt is nagyon oda kell figyelni a minőségre. A hűsítő nyalánkság állapotának vizsgálata nem olyan szórakoztató, mint fogyasztása, leginkább labormunkához hasonlít. Itt vagyunk Környén, az ország egyik legjobb fagyis üzemében, de mivel a gépek picit túl hangosak voltak a teremben, ezért kijöttünk a gyönyörű környei tópartjára beszélgetni. Mónika, mi az, amit te végzel az üzemben? Mi a te feladatod? Én a cégnél, mint minőségbiztosítási vezető dolgozom, és elsősorban azért vagyok itt, hogy a dolgozók, a helyiségek, a tárgyak, berendezések, illetve maga a termékminőség a lehető legjobb legyen, illetve a higiéniai rendszabályokat betartsa mindenki. Mi történhet a fagyival? Tehát mi az, amire neked figyelni kell a gyártás alatt? A fagylalt készítés, gyártás folyamata az egészen a végpontig zárt technológiával működik, tehát ott az alapanyagok minőségének vizsgálatán kívül a hőmérsékleteket kell, illetve a zárt technológiát ellenőrizni. Maga a fagylalt tégelyekbe történő, illetve az elsődleges csomagolóanyagba történő töltése, a cuprok, kerámiák, a kelyhek, illetve a fagylalt tégelyekbe való töltés, az már egy nyitott technológia, és ott nagyon fontos az, hogy a dolgozók a higiéniai rendszabályokat betartsák, tiszta, rendezett környezetben tudjanak dolgozni. Hogyan készül egy ilyen fagyi mondjuk, vagy úgy általában a fagyi? Hogyan kezdtek hozzá?
Az alapanyagok beszállítása után a raktárokba kerülnek természetesen ezek az alapanyagok, majd a cukrászmesterünk a főző üstökben összekeveri az alapanyagokat. Ugye a tej alapú fagylaltjainknak 70-80%-a jó minőségű, magas zsírtartalmú tej. Miután az alaplevek alapanyagait tulajdonképpen összekeverte, 85 fokra főzi fel, 20 percen keresztül pasztörizálja, majd egy homogenizálási folyamat történik. Az pontosan micsoda, hogy homogenizálás? Amely tulajdonképpen ugye a kétféle összetevőt, ami egy víz alapú, illetve egy zsír alapú összetevőt molekuláira bontja, és egy homogenizálási technológia segítségével a lehető egységesebbé teszi tulajdonképpen ezt a... Így ettől lesz ilyen finom, krémes a dolog? Így van, így van. Hát igen, ezt szeretjük benne, valljuk be. Ezután egy hűtési folyamat következik, ami alatt 4 fok alá hűl az alaplé. Érlelő tartályokba kerül. Ugye az alaplé, tehát többféle ízű fagylaltunknak az alapleve ugyanaz lehet. De miután ugye többféle ízeket készítünk, ezért már az érlelő tartályoknál ez az alaplé több érlelőbe válik szét, ahol megtörténik a végső ízesítése, és egy érlelési folyamat kezdődik el, ami... Miért kell a fagylaltot érlelni? Azért, hogy az igazi ízeknek megfelelően az összetevők összeérlelődjenek, összeszokjanak. Tehát, hogy igazán harmonikus legyen az íze? Tehát igen. Jól megérezzük mondjuk az epret benne, vagy igen, a vaníliát. Igen. A fagyi a csokoládé mellett a legnépszerűbb édességnek számít. A világ legtöbb hideg édességét az Egyesült Államok lakói fogyasztják. Egy amerikai állampolgár éves átlaga 23 kiló. Természetesen Európában is szeretik a fagyit. De ha valaki azt gondolná, hogy valamelyik forró éghajlatú mediterrán országban tűnik el a legtöbb belőle, az nagyon téved. Az öreg kontinens rekorderei ugyanis a finnek. A skandináv országban az éves átlaghőmérséklet plusz 6 fok körül mozog, de ennek ellenére a derék északiak évente 13 kg jeges desszertet esznek meg. A megdöbbentő tény után folytassuk az ismerkedést a fagyi készítésével. A főzési folyamat az este 6 óra körül kezdődik el, és gyakorlatilag az első kész fagylalt. Tehát azt még nem mondtam el, hogy az érlelő tartályokból utána egy fagyasztó berendezésbe kerül ez a lé, ami még ugye 4 fok alatti hőmérsékleten van, és a fagyasztó berendezésből történik tulajdonképpen már a töltés. Na most a főzés az, amint mondtam, este 6 óra körül kezdődik el, a töltés pedig reggel 6 órakor, tehát tulajdonképpen egy 12 órás folyamat magának a fagylatnak az elkészítése. És miket használtok az ízesítéshez, az alapleveket? Mivel? Tehát ezek aromák általában, vagy tényleg vannak benne gyümölcsök, mondjuk a gyümölcsfagyiba? Természetesen a gyümölcsfagylatjainkban igen magas százalékban gyümölcsöt használunk, egyébként pedig természetazonos, természetalapú aromákat, ízesítőket. Mi a következő lépés? Miután letöltöttük a fagylaltot, a desszerteket ugye a maga kis csomagolóanyagába, illetve a tégelyeket a műanyag tégelyekbe, megkapja a zárást, a címkét, majd kartonokban behelyezzük a sokkolóba, ami egy gyors fagyasztó kamra. Milyen a jelentősége? Miért kell őt gyorsan fagyasztani? Miért nem lehet lassan? Azért, hogy tulajdonképpen még a hidegtűrő baktériumok sem tudjanak elszaporodni, bár ugye elméletileg semmilyen szennyező anyag, illetve kórokozó nincsen a késztermékben, de egy gyors fagyasztási folyamatnak kell a terméket alávetni, hogy a mikrobiológiai és egyéb minőségügyi
követelményeknek megfeleljünk, tehát a késztermékenek megfeleljen. -40 fok hőmérsékleten, egy körülbelül 4 órás sokkolási folyamat alatt -30 fokra csökken a termék maghőmérséklete, és akkor átkerül egy fagyasztókamrába, ahol -18 fok alatti, általában -22, -25 Celsius fokon tárolódik, amíg el nem szállítjuk. Ez a -40-hez képest már majdnem meleg. Igen? Igen. Móni, mi a te kedvenc ízed, vagy a te kedvenc fagyid? Én az epret szeretem a legjobban, sőt van egy eper aloe vera kehely termékünk, amit én nagyon szívesen fogyasztok. Egyrészt én nagyon szeretem az epret, másrészt sok gyümölcsöt teszünk, tehát ez egy prémium termékünk, és hát az aloe vera pedig csak még fokozza ennek a finom összhatását. Én ezt szeretem a legjobban. Ez is nagyon finom. Ez is, amit most igen. hiszem. Számít-e az? Nálam számít, ez biztos, de számít-e a vevőiteknél úgy veszitek-e észre, hogy gyönyörű kis kerámia edénybe adjátok, hogy szépen meg van szórva fahéjjal. Tehát ezek a pici finomságok, ezek fontosak-e? Én úgy gondolom, nagyon fontosak, mint ahogy mi emberek is, ugye bármennyire nem valljuk be, de azért a külső alapján ítélünk. És amikor meglátunk egy terméket, akkor az első benyomásunk mégiscsak abból fakad, hogy az milyen szép, mennyire van összhangban. Úgyhogy igen, szerintem nagyon sokat számít. Most pedig készítünk egy gyümölcskelyhet. Milyen fagyikat használunk ehhez? Gyümölcsfagyikat, meg gyümölcsöket. Ez egy Hányféle 2 személyes fagyi, kehely hányféle lesz. Mi 2 gyümölcs? embernek ajánljuk, de sokszor megeszik egyedül is. Van benne őszi barackfagyi, sárgadínnye, citrom, eper, 6 gombócfagyi, tehát tényleg egy nagy kehely, és mindenféle friss gyümölcs. Ezt reggel szoktuk a piacon megvásárolni. És hogy kezdünk Ami hozzá? van. Hát általában úgy dolgozunk, hogy a Léna előkészíti a gyümölcsöket, mi addig kigombócoljuk a fagyikat, közben jön vendég, kiszolgáljuk őket. De most már a gyümölcs előkészítésen gyönyörűen elő vannak készítve. Ez milyen helyes, nem? Sárga barack. Sárga barack benne, málnával. Van egy kiwi, alma, sárgadínnye, ribizli. Oké, lássuk a fagyit. Eper, Ez az eper. sárga barack, Hát most a sárgadínyét meg a sárga barackot én sem tudom, vagy őszi barack. A citrom, az biztos. és a citrom szorbé, a többi az fagyi, ugye? Ez most mind szorbé. Ez mind A szorbé? gyümölcsfagyik mind szorbé. És ettől függ ilyen krémes, mert ügyesek vagyunk. Na, akkor kezdjük el. Léna tovább faragja. Néha Amúgy egy is csillagot gyönyörű varázsol az eperből. epreket. Kerül erre majd valamiféle alkohol a végén? Erre nem. Van egy limoncello kehelyünk, amin van limoncello likör, citromfagyi. Ez nem alkoholos kehely. Jó, de szép lett. Nagyon szép. Mi ebben az olyan dolog, amit senki más nem csinál, csak ti? Hát már a fagyi is egészen rendkívüli szerintem. Sok szeretet van benne. Szerintem bárki meg tudná csinálni, csak azt gondolják, hogy nincs idő vele bebecselni. Persze azért van sok hulladék is belőle, mert csak a szép részét használjuk a gyümölcsöknek, van, ahol ezt összekockázzák és rádobja egy gyümölcssalátának. Mi azt szeretjük legjobban, amikor kivisszük és nem merik elkezdeni enni. Hát annyira gyönyörű. Elő kell venni a fényképezőgépet, telefon. Kis tejszín kerül rá. Akkor vagyunk néha megfogva, amikor tejszínhab nélkül kérik a kelyheket. Kicsit nehéz rárakni a gyümölcsöket, de azért meg szoktuk oldani. Ezeket a kehelykészítési technikákat is Olaszországban tanultad, mint a fagyikészítést? Hát ez úgy jött. Inkább egymást inspiráljuk. Igen, hát azért mi is láttuk magazinokban, meg fagylalt kiállításon. Milyenek azok a fagyi kiállítások? Az fantasztikus, hú. Hatalmas nagy kiállítás. Estére végzünk, ha reggel elkezdjük a körbejárását. És ott tényleg lehet inspirálódni. Hát nem lehet végigfagyizni, mert a látványtól jól lakunk. Van ilyen, hogy egy ekkora fagyipultban csak csoki fagyik vannak, rozmaringos, csilis,
képtelenség őket végigkóstolni. Ez az, ami Riminiben van? Ez Riminiben van minden februárban. Igen. Most már minden évben zarándokolunk mi is Riminiben. Ez gyönyörű lesz ez a kehely. Ezt tényleg nagyon nem merik elkezdeni az emberek, ugye? Én azért elmerném. Zöld almalegyező. Míg egy kis forgalmú hely nem tud ennyi friss gyümölcsöt tartani, mert ezek a dinnyék, eprek nem állnak el napokig, úgyhogy minden kis cukrászdától nem is várható el, hogy ilyeneket csináljon. Fantasztikusan gyönyörű. Remélem meg is ehetjük. Még egy 23. gyümölcs is elérkező. Itt igazából bármilyen gyümölcsöket használhatunk, vagy figyelni kell arra, hogy milyen íze van a Azt szeretem a legjobb, hogy bíznak bennek a vendégek, bíznak bennünk, és sosincs olyan, hogy a gyümölcskőhelyben nem kérek citromot, vagy epret, vagy nem válogatnak, mert mindig jót kapnak. De a fagyi ízéhez párosítani kell a Nem gyümölcsöt, feltétlenül. vagy teljesen szabadon lehet alkotni? Igen. Mondjuk van egy ilyen krémes kejünk, amit szintén gyümölcsökkel díszítünk, de azt inkább narancsal, vagy ami jobban illik a csokoládéhoz, karamellhez. Arra lehet, hogy nem raknánk, mit nem raknánk, talán almát. Hát igen, ez törődő játék. Igen. És milyen jó, hogy nem csak látványos, hanem finom is. Ez a házilag sütött dillás, mandula szirva. Ezt én már megkóstoltam, és nagyon finom. Nagyon. Köszönjük, Léna, ez gyönyörű lett. Kóstoljuk meg! Az európai fagyi kultúra legfontosabb nemzete az olasz. A fagylalt Franciaországban Medici Katalin közvetítésével érkezett meg 1533-ban. A középkorban a hűtött édesség kizárólag a főúri osztályok kiváltságának számított, mivel a jég beszerzése és tárolása nagyon költséges volt. A világban szétszóródott talján cukrászok a fagylalt valóságos utazó nagykövetei voltak. Olasz mesterek olyan országok fagyi kultúrájának megteremtéséért felelősek, mint Argentína, Finnország, Németország, Anglia, Magyarország vagy a korábban említett Franciaország. Fagyi ország fővárosai is Itáliában találhatók. A jeges édességgel foglalkozó szakemberek évente kétszer olasz városokban, Longaronéban és Riminiben találkoznak, hogy megcsodálják az újdonságokat és eszmét cseréljenek. Akárcsak a reneszánsz terén, a kávékultúrában, a divatvilágában, és még 100 más helyen, úgy a fagylaltok terén is dominánsak a taljánok. Az olasz fagylalt fogalom, de vajon mi a titok nyitja? Mi lehet egy fagylaltos cég árszpolitikája, hogyha van neki ilyen egyáltalán? Én azt gondolom, hogy a legfontosabb az elégedett ügyfél. Elégedett legyen a minőséggel, elégedett legyen a kiszolgálással, elégedett legyen a kínálattal, és sorolhatnám még, hogy mi minden mással elégedett legyen. És nehéz bennünket, fogyasztókat vagy ügyfeleket követni? Tehát változik mondjuk a magyar közönség ízlése olyan gyorsan, hogy tényleg fel kell venni a nyúlcipőt hozzá, és odafigyelve követni bennünket? Azt gondolom, oda kell figyelni, a piac minden rezdülésére oda kell figyelni. Nem is inkább a fogyasztók szempontjából, hanem a konkurencia szempontjából. Ugye az Európai Unióval egyre nagyobb a harc a magyar piacon, egyre több gyártó kerül be Magyarországra, Romániából, Szlovákiából, Lengyelországból. Ők nem azt a minőséget hozzák a magyar piacra, amit megszokott a magyar ügyfélkör, a magyar vevő, de akkor is oda kell figyelni rájuk, mert árban viszont ők nagyon olcsók tudnak lenni, és ezért muszáj velük lépést tartani. Tehát inkább rájuk kell odafigyelni, és nem a vevőkre. A vevők azok meg vannak elégedve azzal, ami éveken keresztül megvolt. Tehát ők vaníliát, csokoládét, citromot fogyasztanak, főként, és mellette néhány újdonságot. De ezek az újdonságok ezek azért nem annyira jellemzőek. Ugyanakkor biztos figyelni kell a nemzetközi trendeket, ha vannak egyáltalán ilyenek a fagyi piacán. Tehát biztos vannak divathullámok. Divathullámoknak talán nem nevezném, de az olasz gyökerek miatt a fagylalt meghatározója az Olaszország. És a fagylalt... Tényleg vannak olasz gyökerek, vagyis olaszok a fagyi gyökerei? Hát attól függ, milyen időtávra megyünk vissza. Hogyha 5000 évre megyünk vissza, akkor Kínában kell keresnünk a fagylaltnak a gyökereit, de ha körülbelül 1000-1500 évre megyünk vissza, akkor Olaszország a fagylalt gyökere. Európából Olaszországon keresztül jött be a fagylalt, konkrétan római, nápolyi közvetítéssel. Mikor jött be Magyarországra? Magyarországra a Mátyás király idejében jött be. Mátyás királynak ugye a felesége az aragóniai Beatrix volt, ő például a nápolyi királynak ugye
lánya, és ő elég nagy udvartartással érkezett Magyarországra. Ez az udvartartás ez nem csak tanítókból, tudósokból állt, hanem olyan cukrászokból, akik fagylaltot is hoztak be a magyar piacra. Tehát Bonfini kezében egy tölcséres fagyival érkezett. Fogalmazhatunk Mátyás udvarába. Igen. Talán a tölcsér az kicsit későbbi történet, mert 1905 körül alakult ki, de Mátyás idejében már fogyasztottak fagylaltot. Tehát azóta is az olaszokat kell figyelni, ezek szerint. Ők a meghatározók. Ugye a fogyasztók is az olaszokat figyelik, az olasz tengerparton olasz fagylaltot esznek, és ezért nekünk is őket kell követni. Ezért mi is legalább kétszer egy évben részt veszünk olasz kiállításokon. Ugye Longarónéban van az egyik nagy ilyen kiállítás, a másik Riminiben. Hogyha az ember évről évre ott van, akkor nem vesz észre hatalmas változásokat. Tehát apró pici módosulások vannak. Hogyha mondjuk 4-5 évet az ember kihagy és úgy megy el egy ilyen kiállításra, akkor nagyon sok újdonsággal tud találkozni. Hogyan képzeljünk el egy ilyen fagyi kiállítást? Fagyi, vagy vannak esetleg alapanyag bemutató cégek, esetleg a gyártásba bele lehet nézni, újabb gépek? Egy ilyen kiállítás látszólag csak a fagylaltról szól, ugyanakkor egyáltalán nem a fagylaltról. Mert ha kimegyünk, akkor pultok vannak, a pultokban fagylaltok vannak, azokat végig lehet kóstolni, ki lehet próbálni, de mögöttük ott vannak az alapanyaggyártók, mögöttük ott vannak a fagylaltgépgyártók, tehát alapvetően a fagylaltgépekről és a fagylalt alapanyagokról, a különböző ízesítőanyagokról, pasztákról, és nem a fagylaltról szól. Ugye mindenki ezekből az alapanyagokból dolgozik. Tehát a jó öreg tejvaj, tojás, gyümölcs, ez ma már nem teszi ki a fagyi felét sem? Ez így kimondva nem igaz. Tehát azért a fagylaltnak az alapanyagát még a mai nap is a nagy részt a tej, a tojás, tehát a hagyományos alapanyagok teszik ki, de ami meghatározza a fagylaltnak a valódi ízét, a valódi állagát, az egy kisebb mennyiség, ugyanakkor nagyon fontos tényezője a fagylaltnak. A fagyit nem csak Európában és Amerikában szeretik, hanem Japánban is. A távol-keleti országban a legkedveltebb íz a mindenhol népszerű vanília és csokoládé, de azért akadnak sajátosságai is a helyi piacnak. A harmadik legnépszerűbb íz a matcha, amely porított zöld teából készült, illetve az idősek körében kedvelt azuki, amelynek alapja vörösbab. A Fagyi Sztori első része ezzel véget ért, de mielőtt elbúcsúznánk, nézzük meg, mi vár ránk a második epizódban. A Fagyi Sztori következő részében fagyos lesz a hangulat. Egészen pontosan -30 fok alatti. Most pedig bemegyünk a hidegbe. Hány fok lesz itt? -30-nál hidegebb. Oké, gyerünk! Ettek már tükörtojást fagyiból? Ha nem, akkor ideje kipróbálniuk. Már csak egy kis kenyér kell hozzá. A fagylaltok nagy családjába sokféle termék tartozik, de kik is ők pontosan? A fagyiról beszélünk, de lehet, hogy a fagyi teljesen más jelent nekem, mint egy szakembernek. Tulajdonképpen a fagyi, a jégkrém, a szorbé, a parfé, ezek mind különböző dolgok. Mai kalandjaink ezzel véget értek, de nem sokára újra találkozunk. Maradjanak továbbra is a TV Paprikával, viszontlátásra!